Minden évben kétszer szerveznek állásbőrzét a Ceglédi és Nagykőrösi járás illetékességi területéhez tartozó ügyfeleknek. Teszik ezt azért is, mert kiemelt szerepet kell, hogy fordítsanak arra, hogy minél több lehetőséget kínáljanak és hozzanak helybe az álláskeresőknek, hangzott el a megnyitón. A foglalkoztatók gyönyörű standokkal várják önöket, és kínálatukat szeretnék ajánlani, hogy reményeink szerint ki tudják önöknek saját maguknak választani a megfelelő munkát, illetve lehetőséget. Magam és minden munkatársam nevében kívánom önöknek, hogy a mai bőrze üzenete legyen az, hogy aki keres, az talál. Már második alkalommal vett részt a bőrzén a BKV, majd 20 olyan munkavállalójuk van, aki Ceglédről jár dolgozni. A legmegbízhatóbb munkatársak között vannak mind, és remélik, hogy még néhányan csatlakoznak hozzájuk, mondta el a cég forgalmi irányításért felelős csoportvezetője. Nem csak a munkát keresők, hanem a munkaadók is örömmel fogadják, tehát az állásbőrze adta lehetőségeket, és keresik új munkatársaikat. A Faulhaber Motors Hungária Kft. Elsősorban most betanított általános összeszerelőket, műszerészeket és csoportvezetők jelentkezését várja. Az eddigi tapasztalatokat figyelembe véve pedig egy örömteli változást is megfigyeltek. Ha jól emlékszem, mi most harmadik alkalommal veszünk részt az állásbőrzén, és meglepően tapasztalom, hogy sokkal több a valóban munkát kereső érdeklődő, mint az ezt megelőző években. Ez egy nagyon pozitív csalódás a mi esetünkben, mert nagyon fontos, hogy valóban olyan kapcsolat alakuljon ki, ahol a munkavállalók valóban dolgozni szeretnének, és most ezt tapasztalom. A folyamatos fejlődés és előrelépés lehetősége. Ez az egyik olyan tényező, ami leginkább vonzóvá tesz egy céget, ezért erről is tájékoztatják az álláskeresőket, mondta Tóth Andrea. Ezen a délelőttön egyébként rajtuk kívül még 35 munkáltató kínált 214 féle munkakörben több mint 1000 állás lehetőséget. Az állásbőrzén azonban nem csak cégek konkrét állásajánlataival várták az érdeklődőket. Sok olyan információval is, ami segítséget jelenthet, például önéletrajzírásban, vagy éppen a külföldi munkavállalásban, de az egyenlő bánásmód hatóság is képviseltette magát.